Sziasztok, Nagy Attila vagyok, újraindítom a csatornámat, a Tiszta Forrást. Ahhoz, hogy megértsétek, mi minden történt az elmúlt években, és hogy miért indítom újra, néhány gondolat. Legelején bevezetőképpen annyi, hogy aki ahhoz van hozzászokva, hogy izgalmas videókat lát, 10 másodpercenként, 5 másodpercenként változó képekkel, különböző látványos effektusokkal, az nyugodtan most kapcsolja ki ezt a felvételt, nem lesz. Ugyanis én csak hanganyagot adok, elmondom a gondolataimat, szándékosan nem teszek hozzá videót, későbbiekben lesznek fotók, illusztrációk, semmi több, ugyanis én elég intenzíven benne vagyok a mesterséges intelligencia használatában, többféle különböző YouTube csatornáim vannak, úgy angol nyelven, hogy nem beszélek angolul, úgy, hogy emberek beszélnek helyettem, avatarok, amiket én hoztam létre, tehát bármit meg tudnék csinálni, bármit meg tudok hamisítani, nyugodtan fel tudnék tenni egy videót magamról bármilyen különleges effektussal, fantasztikus látvánnyal, egyértelműen lenne neki, hogy elvonja a figyelmet. Viszont én úgy gondolom, hogy amit mondok, annak üzenete mondani valója van, és pont a figyelmet nem akarom elterelni arról, amit én gondolok, és el akarok mesélni. Tehát csak a hangomat fogjátok hallani most is, a következő alkalmakon is, a később videókban lesznek fotók, illusztrációk, amiket én megemlítek, amikre hivatkozok, de semmi több. Nem kell felülni arra a vonalra, ami szágul az ostobaság fele, nem kell látványos dolgokkal kényeztetni az emberek szemét és butítani az emberek agyát. Lehet értelmesen gondolkodni. Akit érdekel, meghallgatja, többiek most kapcsolják ki nyugodtan ezt a felvételt, keressenek maguknak más lehetőséget. Na, ami nagyon fontos. Megértsétek, hogyan született ez a tiszta forrás történet, hogyan született a YouTube csatorna, vagy később a Facebook oldal és a Facebook csoport. Ami nagyon érdekes, hogy én veszprémi gyülekezetben kezdtem az adventista pályafutásomat, később elkerültem Székesfehérvárra, egy hosszú történet volt, majd Székesfehérvárról kiköltöztem külföldre, Nyugat-Európára. Nekem annyi csalódásom volt az adventista egyházzal, annyi vitám volt egyházi vezetőkkel, lelkészekkel, teológusokkal, szembesültem sokszor hazugságokkal, hatalmi harcokkal, különböző problémákkal, elegem lett az egészből. És azt mondtam, hogy engem ez nem érdekel. Nem akarok ezzel többet foglalkozni. Élem a magam kis életét, kinn a nyugaton, a jólétben, relatív jólétben, biztonságban, kényelemben. Az egyház meg azt csinál, amit akar. De ezek után megkeresett egy adventista barátom, és meghívott egy privát csoportba, hogy beszélgessünk az egyház problémáiról. Picit csodálkoztam, elfogadtam a meghívást. Gyakorlatilag létrejött egy privát levelező csoport, amit azzal a céllal hoztak létre, hogy megvitassák a Duna Biblia konferencia hazug tanításait. Én eddig nem is hallottam a Duna Biblia konferenciáról, nem is érdekelt, nem is foglalkoztam vele, viszont olyan témákat említettek meg, ami számomra is érdekes volt. Én gyakorlati embernek tartom magamat, mindig is az érdekelt, hogy mit lehet csinálni. Na most ment hetek óta a vita, az okoskodás, a találgatás, hogy milyen problémák vannak az egyházban. Én pedig feltettem a javaslatot, hogy ezzel ellen tenni kellene valamit, és még elképzelésem is van róla, ugyanis én régen dolgoztam a reklámstúdióban, én grafikusként dolgoztam, ismerem az internetet, ismerem a YouTube rendszert, a Google-nak a hirdetési rendszeret, különböző dolgokat, nagyjából összeáll a kép a fejembe. Ezeket az eszközöket felhasználva egy határozott mozdulattal lehetne tenni az egyháznak a liberális vezetőinek a hamis tanításai ellen. És érdekes volt a reakció ebben a zárt csoportban. 2 példát mondok. Az egyik az, hogy ezt nem szabad nyilvánosságra hozni ezeket a problémákat. A dolog érdekes, hogy ebben a zárt csoportban kb. 20 voltunk, és mégis valaki közülünk jelentette az egyházvezetésnek, mi történik ebben a privát csoportban, de volt egy kém gyakorlatilag, aki jelentette a bizonyos információinkat. Ez elég hamar kiderült. Ennek ez a felmerül a kérdés, hogy mi vagyunk bizalmas titokban, még úgy is tudnak rólunk mindent. Ez az egyik dolog. Másik, ami érdekes volt, hogy volt egy sokak által ismert és tisztelt tagja a csoportnak, aki egyszer sikeres vállalkozó, a vállalkozása fönn van az interneten, fönn van a Google-nek a hirdetési rendszerében, másodszor aktívan politizál, indul a választásokon, az ő aktív politikai élete szintén fönn van az interneten, a politikusok használják a Google-nek a rendszerét a népszerűsítés céljából, és az az ember ennek ellenére azt mondta,
hogy az evangélium üzenetét nem szabad összekeverni a sátának a hazug, nem tudom szó szerint idézni, de sátának a manipuláló hazug rendszerével, eszközeivel. Na most, ha ő ezeket használja politikában, használja a vállalkozás sikeres üzemeltetésében, akkor miért nem használja az evangélium céljából? Ez úgy érdekes volt. Másik, ami nagyon érdekes volt számomra, ami volt egy kéma csoportban, aki jelentett, ez felhozott egy gondolatot bennem. Az első kérdésem az volt magamnak a többiek számára is, hogy miért titkos ez a csoport? De miért titkos az a csoport, amit mi csinálunk, hiszen semmi illegális tevékenységet nem végzünk, kutatjuk az egyház vezetőségnek a teológiai döntéseit, vitatjuk az egyház vezetőségnek a teológiai döntéseit, és hivatkozunk az adventista egyház eredeti hitelveire, eredeti tanításére és elképzelésére. Ez miért titkos? Mi indokolja? Nem vagyunk bűnözők, nem vagyunk illegálisak, nem csinálunk semmi olyat, amit nem szabadna csinálni. Másik, ami kérdés felmerül bennem, hogyha mi egymás között titkoljuk ezt a dolgot, és az egyházvezetők előtt titkoljuk ezt a dolgot, úgyis meg tudják, hogy van közöttünk egy kém, akkor hogy fogunk megállni Isten előtt? Hiszen olyan dolgot csinálunk, amivel Isten előtt számot fogunk adni. De mi értelme titkolni valamit, amit Isten előtt úgy fogsz megállni Isten előtt, hogy én ezt vállaltam, én ezt csináltam, de Isten igazsága védelme érdekében csináltam. Ha ezt ott felmerem vállalni az Isten ítélőszéke előtt, mikor engem megítél, akkor miért nem merem fölvállalni emberek előtt? Harmadik gondolat ezzel kapcsolatban, ha semmilyen tevékenységet nem végzünk, ami illegális, jóhilag, hiszen csak védjük az egyháznak az eredeti tanítását, ha semmiért nem végzünk, ami az Isten előtt szégyelni való, és nem egyeztetünk össze a hitünkkel, lelkiismereti szabadságunkkal, akkor miért nem használjuk azokat az eszközöket, amikor hatékonyan megfékezhetik a hamis tanítást? Azt nagyon fontosnak tartom ezzel a zárt csoporttal kapcsolatban, hogy ha nem lett volna az az ember, aki titokban úgymond kémkedik közöttünk, és jelenti az egyházvezetőség számára a mi titkos beszélgetéseinket, akkor lehet nem jött volna létre ez a nyilvános megmozdulás. Viszont én ezt nem tartom hibának, hogy ez megtörtént. Ugyanis lehet, hogy a Jóisten készítette azt az embert, hogy megossza a mi titkos dolgainkat az egyházvezetéssel, és tehát a Jóisten készített engemet arra, hogy fellépjek nyilvánosan. Tehát megtörtént a dolog, nem kérem számon senkit, nem ítélek el vele senkit, mert lehet, hogy ez volt az Istennek az akarata. Később, ami nagyon fontos, hogy amikor én már nyilvánosan létrehoztam a csoportot, akkor többször megkeresett a gyülekezet vezetőség, a bizottság azzal a kéréssel, hogy szüntessen meg a csoportnak a nyilvánosságát, legyen zárt az egyháznak az akarata. Én ezt többször megtagadtam, visszautasítottam, azzal az indokkal, hogy nem én akartam a csoportnak a létrehozását, éreztem az Istennek a késztetését, és ha majd érzem az Istennek a késztetését arra, hogy megszüntessem, akkor meg fogom szüntetni. Ez nincs az én hatáskörömben. Jöttek fenyegetőzések, ki akarta zárni a gyülekezetből, fenti vezetőség, de ez nem az ő hatáskörük. A gyülekezetnek kell megszavazni az én kizárásomat, a gyülekezet akkor nem szavazta meg, ezt nem tudták megvalósítani. Később voltak megint bizottsági megkeresések, próbáltak győzködni, próbáltak befolyásolni. Tehát én akkor fogom megszüntetni ezt a dolgot, ha Isten azt akarja, megszüntessem. Most itt van az ideje annak, hogy aktív legyen úgy ez a videócsatorna, és aktív is fog lenni. Sok embernek nem tetszik, én az nem érdekel különösebben. Vállalni kell a következményt annak, hogyha valaki valamit csinál nyilvánosan, ha valaki teológus nyilvánosan hazudik, vállalni kell a következményét. Az, hogy valaki viszonzásképpen támadni fog. Én támadni fogom a hazugságot, védeni fogom az igazságot. Ha valakinek ez fájdalmat okoz, legyen az ő problémája, az nem az én problémám. Tehát nem bántom azt, aki kémkedett a csoportunkban, nem bántom azt, aki úgy alakította, hogy nyilvános legyen ez a megmozdulás. Nem az én kezemben vannak az események, ha azt akar az Isten, hogy megszüntessen, meg fogom szüntetni. Én lennék a legboldogabb ember, hogy ez megszűnne. Már hátam középére nem kívántam ezt az egészet. Tehát annyi támadás, mocskolódás, fenyegetőzés volt az életemben az elmúlt években, hogy valami hihetetlen. Ennyit akartam kiegészítésképpen. Tehát eljutottam odáig, hogy én ebben a csoportban javasoltam, hogy legyen egy YouTube csatorna, legyen egy Facebook oldal, legyen egy nyilvános fellépés, hivatkozva a tanításokra, a videófelvételekre, weboldalakra, és rázzuk fel a tagságnak a lelki életét, ébresszük fel a tagságot. Ezt többször visszautasították ebben a csoportban, majd megmondtam ezt a dolgot,
úgy vettem észre, hogy nem is látnak engem egyesek jó szemmel ott, nem vagyok oda való, úgy gondolják. Ezért fogtam magamat, és létrehoztam egy YouTube csatornát, és megcsináltam az első videómat, ami bombaként robbant az adventista egyházban, ami a Szilvási testvérnek a testvér, mert mégsem mondom a testvér, a Szilvásinak a tanításával foglalkozott, hazug tanításával. Így indultunk. Az első reakció az egyház részéről az volt, egyházvezetőség részéről, hogy valaki név nélkül támadja az egyházat. Na most ez kapásból nem volt igaz, mert én mindig és mindol nevemet adom mindenhez, tehát Nagy Attila vagyok, engem sokan ismernek, aki nem ismer, az majd meg fog ismerni úgyis, bár nem hiszem, hogy van, aki nem hallott rólam az elmúlt évek munkája alapján. Tehát nem igaz, hogy név nélkül támadtam az egyházat, ez hazugság. Másik dolog, ami érdekes, én nem támadtam az egyházat. Ha egy teológus hamis tanítást képvisel, és összehasonlítom az egyház tanításával, és a teológus hamis tanítása mellé oda illesztem Ellen White-nak az idézetét, ami megcáfolja a hamis tanítást, és nem fűzök hozzá kommentárt, ez nem egyház támadás, ez egy hamis tanításnak a lebuktatása. És még azt se követtem el, hogy minősítettem az illetőt. Tehát nem fűztem hozzá kommentárt, nem minősítettem, hogy jó vagy rossz vagy bármi. A Szilvási atyafi elmondta az ő hazugságát, Ellen White elmondta az ellenkezőjét. Ez volt a babbaloppanás. A következő lépcsőfok az volt, hogy létrehoztam egy Facebook oldalt, majd néhány nappal később a Tiszta Forrás adventista csoportot, ami bombaként robban szintén. Kezdetben volt 10-20-30 csatlakozó, fölmentünk 700 csatlakozóig. 700 tagja volt a csoportnak. A másik dolog, ami nagyon fontos számomra, hogy így beleütköztem problémákba, hogy értsétek, most miért indul újra a YouTube csatorna. Magát a YouTube videókat abba hagytam, ugyanis az egyházvezetőség úgy döntött, hogy jogi úr tette elő a dolgot, tehát olyan nyilatkozatokat hoztak, hogy csak az engedélyükkel lehet felhasználni a videót, különben ügyvédi peres eljárás indul. Nekem erre nem volt szükségem, az egyik dolog. Másikban annyira hány engedem volt attól rengeteg hazugságtól, amit képviseltök, nem is akartam vele foglalkozni. Tehát úgy döntöttem, hogy a YouTube csatorna szünetelni fog, koncentrálunk a Facebookra. Na most a Facebook megmutatta, hogy mennyire működésképtelen egy dolog, ugyanis van a tömeg, aki hallgat, és birka módjára béget, mindenre ingert mond, mindenre áment mond. Van néhány egoista ember, akinek fontosabb a saját hírneve, a saját elképzelése, mert az Isten igazsága, és ezeket lobogtatják a Facebookon, a felhangon, és van néhány, szerintem össze tudom számolni két kezemben azokat az embereket, akik valóságosan akarnak tenni valamit azért, hogy az Istennek a munkája haladjon előre. Tehát gyakorlatilag most magamat nézem, volt egy 720-730 fős csoport, abból kb. 100-valahány ember volt, aki aktívan részt vett a kommunikációban, többiek csak passzívan figyeltek, picit félve, picit rettegve a vezetőségnek a következményeitől, féltek az egyházvezetőnktől, és maradt az a 100 aktív emberből kb. 10, aki effektíven adott hozzá a csoporthoz valódi értéket. Ha megnézek más Facebook csoportokat, a vendégsi csoportokat a Facebookon, nagyjából ugyanez a helyzet, lehet, hogy több ezer fős csoportokról van szó, de ebben a több ezer fős csoportokban igazából 100 ember talán aktív, aki odafigyel mindenre, és 4-5 ember, aki értéket hoz létre valóságosan, aki tényleg nem csak automatikusan máshol és meghoz dolgokat, hanem leírja a gondolatait, leírja a tapasztalatait. Tehát rájöttem erre a néhány évben arra, hogy a Facebook több szempontból nem ideális számunkra. Én falusi gyerek voltam, én megszoktam azt, hogyha köszönnek, visszaköszönök, ha kérdeznek, válaszolok. Ha valakit megszólítok, akkor megszólítom, vagy kérdést teszek fel, vagy elmondom a gondolataimat, és odafigyelek a másikra. A Facebook az nem erről szól. A Facebook az egészen más világ. Most, hogyha hasonlóképpen mondom neked, van egy 2 négyzetméteres hirdető tábla, egy falu újság, vagy fel lehet tűzni a kis gondolataidat, apró hirdetéseidet, megszólítás nélkül, név nélkül, csak úgy bele a semmibe, és akkor néha valaki elolvas ezeket a hirdetéseket, na ehhez hasonlít a Facebook, igazából személyes kontaktus, kapcsolat, kommunikáció nélkül, de az a gond ezzel, hogy ez a hirdetőtábla példánál maradva, hogy van egy 2 négyzetméteres hirdetőtábla, oda fölrajzszögezem a kis apró hirdetésemet, de ebből a apró hirdetésből 6 millió van ezen a kis rajztáblám.
Tehát fél méter vastagon vannak az apróhirdetések, és olyan tömegről nem látod át. A Facebookon is olyan mennyiségű információ van, hogy átláthatatlan. Csak a különleges, csak a meghökkentő, csak a botrányos, csak a szenzációhajász madar, ami látható, több eltűnik a süllyesztőben. Másik probléma a Facebookkal, hogy még régen évekkel ezelőtt valóságos emberek létrehoztak valóságos profilokat, és valóságos kommentek, megosztások voltak. Most a mesterséges intelligenciának köszönhetően nem létező profilok vannak, nem létező emberek vannak, és a mesterséges intelligencia nem létező emberek nevében nem létező kommenteket fogalmaz meg, és nem létező lájkok vannak, és nem létező megosztások vannak. Tehát azt látod, hogy van egy megosztás, egy videó, egy fotó, aminek van 1 millió megtekintés és 100 000 megosztása, az nem jelent semmit. Viszont ez előtérbe kerül, és ez háttérben nyomja azokat a valódi információkat, amit emberek megosztanak, valódi emberek, valódi gondolatokat, valódi értékrendért képviselve. De a Facebook igazából egy szeméttelep. Nem akarok ezen a szeméttelepen kapirgálni, nem akarok jelenni a szeméttom kakasa, nem akarok jelenni az a megbotránkoztató, az a figyelemfelkeltő, az a különleges, aki mindenki fölöttel és a leghangosabban kiabál. Tehát én visszavonulok a Facebookról, egyébként is maga a csoportban is sokszor megosztottam azt, hogy a Facebook az direkt úgy van kitalálva, hogy függőséget okozzon, hogy manipulálja a gyermekeket, manipulálja az emberek gondolkodását, és nem azért van, hogy neked közösséget hozzon létre, hanem azért van, hogy téged manipuláljon, hogy agymosás legyen szó szerint. És aki hisz a Facebookban, aki követi a Facebookot, aki lelkesen dolgozik a Facebookon, az mindegy agymosott ember gyakorlatilag. Csak azért, hogy kiszolgálja a cégnek az érdekeit is, reklámbevételt hajtson a cég számára. Erről szól az egész. Tehát a Facebook az ellenség mi szempontunkból. Evangélium szempontjából ellenségnek tartom. Megmarad a Facebook csoporton, megmarad a Facebook oldalam, hogy aki néhány ember, aki még ott van, azok lássák a gondolatomat, lássák az cikkeimet, írásaimat, híreimet, de visszavonulok gyakorlatilag. Most azt csinálom például, hogy a Facebookon régen megosztottam gondolataimat, és egy héttel később gyakorlatilag elérhetetlenné váltak, azokat átteszem a weboldalaimra, ahol meg évekkel később is elérhetőek, és ezrek, tízezrek olvassák az írásaimat. A Facebookon maximum 50 ember olvasta az írásaimat, és lehet, hogy egy cikken dolgoztam 2-3 órát, és elolvassa 20 ember. Egy héttel később nem elérhető. De nekem ennek nincs értelme. Na, tehát úgy alakul, hogy a Facebooktól visszavonulok. És mégis úgy döntöttem, hogy úgy indítom ezt a YouTube csatornát, hogy értsétek a dolog lényegét. Ez egy olyan csatorna lesz, ahol videóanyagot nem fogok közölni, csak hangfelvételek lesznek. Elmondom a saját gondolataimat elég összetett témákról, amik lehet, hogy 20 embert érdekeltek a csoportban, de lehet, hogy csak 10 ember olvast el őket, viszont a YouTube-on ezrek, tízezrek érdeklődését keltheti fel. Nem célom a népszerűség. Arról vannak a másik csatornáim, magyar nyelvű, angol nyelvű csatornáim, amiket azért hoztam létre, hogy valamilyen célt megvalósítsak velük. Ez a csatorna nem arról szól. Ez a csatorna arról szól, hogy akit érdekel még a józan parasztész, érdekel a gyakorlati kereszténység, érdekel a világos üzenet, néha őszintén fogalmazva, nyersen fogalmazva, azok hozzájussanak. Ami nagyon fontos, hogy olyan témákat fogok érinteni, amik nem csak az adventista egyházra vonatkoznak, hiszen a folyamat egy egyház ellenes folyamat van a világban, egy keresztény ellenes folyamat van, támadják a liberálisok a kereszténységet, támadják az iszlám oldaláról, támadják az LMBTQ oldaláról. Tehát különböző propagandák vannak, támadják politikai irányzatok az valódi egyházi kereszténységet. Tehát olyan témákat fogok érinteni, amik nem csak az adventistákat érintik, és néha őszintén keményen megmondva az igazat. Hogy gondoljátok, hogy ez érdekel, örülök neki, akkor is el fogom mondani a gondolatomat, hogyha senkit nem érdekel. Akkor is el fogom mondani a kritikáimat, észrevételemet, hogyha senkit nem érdekel. Ez a csatorna nem a népszerűsítéstől szól, hanem üzenetem van számotokra. Jó, ennyi lenne bevezetésképpen. Időpontokat nem mondok, hogy mikor fogok jelentkezni, viszonylag gyakran fogok jelentkezni, mert rengeteg gondolat van a fejemben. Ha gondoljátok, osszátok, nézzétek, nyomjátok a gombokat, igazából az sem izgat annyira. Annyiból rossz még a Facebook, amit vissza akarok vonulni, hogy cenzúrázom.
Tehát nem tudok elmondani bizonyos témákat, bizonyos gondolatokat, mert össze belefutottam abba, mert a Facebook letiltotta a hozzászólásomat, letiltotta a megosztásomat. Itt a YouTube-on viszonylag szabad kezem van, egy hanganyag van, tehát a YouTube letiltja a videófelvételt, letiltja a különböző képeket, megosztásokat, a szöveget is figyeli valamennyire, de hogyha okosan fogalmazok és bódkoltan fogalmazom meg, akkor el tudom mondani az igazságot, úgyhogy a YouTube nem cenzúráz le. Mert össze belefutottam a YouTube cenzúrába is. Na, ennyire akarok bevezetésképpen. Hamarosan jelentkezem különböző témákkal. Köszönöm szépen, sziasztok!